Amit itt láttok mellettem, egy konténerváros, avagy így teremt munkahelyet Magyarországon a Fidesz. Itt vagyok Tiszaújvárosban, a MOL-nál, tehát egy részben állami tulajdonú cégnél, amely vegyi üzemet épít, 12 milliárd forintos munkahelyteremtési támogatást felhasználva, és több ezer jellemzően török vendégmunkást alkalmazva. Eközben persze az én volt tanítványaim arra panaszkodnak, hogy helyi lakosként, csőszerelőként Németországban dolgoznak, mert hogy ide nem kellenek. Hát nagyjából ugyanez lesz az akkumulátorgyárakkal is. A Fidesz milliárdos állami támogatásból felépíti ezeket a gyárakat, tönkreteszik a vízbázist, a termőföldet, a levegőt, vagyis a magyar életet, cserébe pedig külföldi vendégmunkásokat fognak jó részt alkalmazni. És igen, küzdeni kell az akkumulátorgyárak ellen. De azért azt tudjátok ugye, hogy ezek a fideszes gyerekek zsebben vannak, most épp Kínaiban. Úgyhogy ha valóban meg akarjuk menteni Magyarországot a Fidesztől, ha meg akarjuk menteni a magyar életet az akkumulátorgyáraktól, akkor egy valamiért kell küzdenünk. Új választásért. A Néppártyán mozgalom pontosan ezt teszi. Követeljük, hogy a hazugsággal megválasztott parlament oszlassa fel önmagát, és legyen új választás Magyarországon, egy olyan szakértői kormánnyal ezt követően, amelyik a magyar életet védi, és nem a kínai lobbit a Fideszen keresztül. Maradok a Néppártyán, Tiszaújvárosban is.